Csoda szép volt. Csoda szép volt. Na jó, még egyet csináljunk, aztán megyünk tovább a sztorival. Azon kívül, hogy rengeteg pénzt meg renomét kapunk vagy rengeteg. Gondolom még azért másra is jó. Mennyi a következő renomé? Oh, I wasn't expecting you back, so 410, és most vagyunk 390-nél. Ha. all done? Oké. Na, az első sor pipa. A következő az a Severian nevezetű. Elvileg. Aha. Ő... itt van. Úgyhogy megyünk oda. Nem vettem HP töltőt. Itt van valami helyi kereskedő? Van bizony. Stay sharp. Szia, van HP töltőd? How do? Much obliged. Kösz. Take care out there, eh? Ja, abszolút vigyázok magamra. Jó, és pont jó felé jövünk. Szerintem le a lifttel, és akkor úgy arra. Ok. Micsoda harcokban vagyunk, hölgyeim és uraim. Kiűzzük az összes démont, hogy a ház megtisztuljon. Ja. Tudom hívni a csokobon. Micsoda dolog ez. De hogyne? Let's go. No. Egy kicsit még lootolok. Így. És akkor amúgy itt pont szembe lesz velünk elvileg. Aha, az már az nem. Ja, az ott az. Robotika! Ez egy idegen lény. What the hell is this thing doing out in the province? Kijönnék. Na jó, ezt ne csinálj többet. Jó, benne voltam. Ez az? Á, a másodikat nem sikerült. Ez az? Mindjárt egy, ott van. Nagyon jó.
Jézus! Úristen, mi folyik itt? Nem sikerült kijönnem. Ott van! Megvan ez. Az effektektől nem láttam semmi, és se, ne aggódj. Viszont kaptunk egy elektromot, ami kell az egyik cucc legyártásához, ami nekünk ki volt szemelve. Úgyhogy megvan. Gyönyörteljes. Gyönyörteljes, ez is kész. Szerintem a karperechez kellett az elektrum, ugye? Vagy az öfhöz, vagy a karperechez, valamelyikhez. Meg is nézem a Kovacsnál, hogy mi a helyzet. Clive. Hello? Na, azt mondja, hogy... for India. White worm bone. Azt tudok venni esetleg? Na de. Aha. Ehhez kellett az elektrum a Dragon Slayer belthez. Már veszem is. Equip. Nagyon jó. És akkor itt van még nekünk, ami az a masz kell ehhez, hogy a braceletet is meg tudjuk csinálni. És fejleszteni a lilákon ugye nem lehet, csak a zöldön. Yes, viszont ez a Diamond Sword birizgálja a fantáziámat, úgyhogy meg kéne jegyezni, mi kell hozzá. Ott volt legalul, ha jól emlékszem, Diamond Sword. Igen. White Worm Bone, az kellene nekünk. Nem tudom, ez mi az és honnan van, de kellene. Jó. Jó. Oké, megkérdezzük a kereskedőt, hogy van-e neki olyan. And what can I do for you? First of all. Veszünk HP töltőt. Rubbing me blind, you know. Így. You'll not find a better price than that. És akkor hozzávalóból nincs neki olyan. Te szemét. Ide jössz és hazudsz. Na jó, akkor vedd meg nekem azt, ami itt fölöslegesben van. Nem kell. Increases combo damage 5%-kal. Szia Necro, hello hello. Jó, akkor viszont azt kéne megtalálnunk, hogy hol lehet ilyen White Worm bone szerezni, nem? Ezt tudja valaki esetleg? Biszkut? Itt vagy még? Maybe. Hát ha te tudsz ebbe segíteni. Na és akkor úgy állunk most, hogy egyrészt a renoménk is növekedett egyen. Oh, I wasn't expecting you back so soon. Your benefactors are a generous lot. Ability point 800-at kaptunk. Király. All done? Jó. Szóval az a helyzet itt, hogy megvan az első sor meg egy. Muddy Murder, a hill to die on. Aha, szúnyogok, tigrincs. Oh. Is a reward for beating the white dragon at the end of the fire in the sky main quest. Azt hiszem handból szerezted. Aha.
Hát akkor vagy a Hunton megyünk tovább, vagy ilyesmi. Előtte... Hát szerintem most megyünk egy kicsit a sztorival tovább, de előtte van 2000 pontom. Aztán megnézzük, hogy mire lehet elkölteni. A mastereknek nincs sok értelme, ugye? Az upgrade, ezt mivel nem használom, azért nincsen értelme. Ennek van értelme masterelni, mert ugye ez a védekezéses, amit kb. Sosem használok, de amúgy van értelme használni. Increases limit break gain upon blocking an attack. Hát ezt amúgy... Nézzünk előbb szét, Szóval ez master, upgrade, de ezt nem használjuk. Summon a massive pillar of fire that burns also enemies caught within flame. Oké. És ennek még van egy upgrade-je is, hallod? Szia Veldurf, hello. Jó, na nyugi. 5-20. Ez 5-25-be kerül. Annak a fejlesztése. 500-ért. De ez master. Increase the numbers of local. Jó, az mehet. Annyi pontunk volt. Mi újság, Veldurf? Mi újság? Na várjatok. Mi van akkor? Tehát, hogy most be tudjuk ide dobni ezt, mondjuk az ignition helyett. Próba cseresznye. A Rising Flames-et azt szeretjük, ez a felütés, ez jó, bár a staggerje nem olyan nagy. Nagyon jó az ignition, azt bírtuk. Jó, egyelőre legyen így, kipróbáljuk. Sok meló kezelődik a Szabi, aztán mindent is szeretnék előtte. Az szép. Erre felé mi a helyzet? Hát... Van némi torok gond. De amúgy meg vagyok. Jó, beszélnünk lehetne Viviennel. Hello! And how may I assist you today? Ó, meg lehet így nézni. How may I help you today? Oh, by speaking with Vivienne in the hideaway map room, Clive can view the state of the realm and learn more about the current goings in Valistia. Vissza lehet nézni a lessonöket, hogy így mondjam. Situation map. The Grand Cast. Ha, tök jó, azt nekem meg van csinálva. Oké. Jó. Amúgy erre kell mennünk pont, mert middel kell beszélnünk. Mindenki most fázik meg körülöttem, gondolom ki... Nem, nekem ez más sajnos. Az a baj, hogy már ez egy régóta visszatérő probléma, ami most eléggé bedurvult, és nem a klíma meg ilyesmi miatt, nem tudom mi miatt, vagy hát lehet, hogy valamikor el kell mennem egy ilyen fülorgégészetre, vagy ilyesmi. Na mid? You'll be pleased to hear that Blackthorn started work on the plating. Excellent. 1 down, 2 to go. So, what's next? The helm, of course. For this, we'll be repurposing fallen scrap. Salvage from the ruins? I thought that material was all but impossible to work. Ah, but we don't have to. I'm sorry. Just so happens there's one particular ruin that's broken into exactly the right shape and size pieces for what we need. Okay. What's the name back there? I'll give you all details. What's her name? What's her name? Right. Az a neve, hogy what's her name? Helena. Oh, Sid, is this about the helm? Yes. Mid said I should speak with you. I'll show you the plans then. Here you see the mithril engine, in which mithril is burned to generate heat. That heat is then harnessed to produce motive force. Egyértelmű. Excess heat is dealt with by means of the thermal displacement stack.
which disperses it into the surrounding air. Now, were we to rely on thermal plating alone to achieve this effect, the rate of excess heat buildup would far exceed the displacement coefficient of the plating. In other words, the reactor would overheat and eventually explode. This is where the helm comes in. It connects to the plating, you see, and serves as a sort of thermal sink to absorb all that excess energy. Our experiments have shown that fallen ceramics are remarkably thermophilic. They can withstand and absorb levels of heat far above anything we are able to make today. And not only that, they're also waterproof and immune to rust, making them the perfect material for architecture. If sea or rainwater were to enter the reactor proper, it would vaporize instantly. The forces produced would tear the ship from stern to... You can stop there. I understand. Mid said we might be able to use parts of a fallen ruin. Igen. Where would I find it? Ah, yes. It's in Lorbert's Pass, near Lostwing. Lostwing mellett van, amit keres, vagy ami kell nekünk. Probably should have arranged to have the pieces we need brought here sooner. You see, a certain unwanted visitor has taken up residence there. Igen. It's no longer a matter of just walking in and taking them. It's, going to be considerably more dangerous than that. Szóval betenyészett oda, vagy Then I suppose I'd better deal with this kuckózott oda valami gonosz. That help? Oh, very much. Thank you, Sid. I'll gather my team and head there right away. Jó, akkor már megyek is. Szóval Lostwinghez kell menni. Térkép. Igen. Oda bizony. Menek oda. Jó. Szóval meg kell találnunk valami romot, ami kell nekünk, csak ott lesz valami lény. Még nem kezdődött el ez a mellékküldetés itt. Na, azt mondja, hogy merre kell itt kijutnunk, vajon? Közelítünk egy kicsit, igen, és akkor arra is úgy föl, aha. Ott a lépcsőn? Ott a lépcsőn, igen. If you're ready, we leave at once. Igen. Jó, felé megyek, szerintem. Itt már készülődnek amúgy itt a faluba az evakuációval, meg minden. Norvent Valley. Igen, itt végigjövünk szépen, és oda fogunk érkezni, ahova kell. Egy kis erdősséget itt addig megnézzük, hogy mizu. Sprint. Póktalanítás volt, hölgyeim és uraim, póktalanítás. Jó, és akkor ott szembe van szerintem, ami nekünk kell. Vagy tévedek? Tévedek? Ah, itt valakivel dumcsiznak. Hello? Yes? Oh, there you are, Sid. Thanks so much for coming. Igen, jöttem, bizony. Ruins are just over there, as is the creature I told you about, I'd imagine. Would you, Megyek, intézem a kreatúrát. I'll be right. Na, hello! Ki kéne költözni, mert elvinnénk a romokat. Jó napot! What kind of creature are you? Anybody home?
Van itt, van. Ott egy láda, ott egy láda. Bark. This must be our unwanted visitor. Time to go. A szemetlen. Vagy szemtelen. Megharapott. Ehhez távol voltunk sajnos. Hopp, ezt elrontottam. Csalik. Fixen csalik. Mondom. Meg is van. Pitty. Kapta? Jó, ugye ebből volt már egy ilyen mini-boss, vagy hunt jellegű. Thank goodness you're safe. Tök jól vagyok. Indeed. Well, don't let us keep you. We'll, see that everything is transported safely back to the hideaway. All right. I'll let Mid know you're on your way. Jó. Sikerrel járt a küldetés. Eye of a Warrior. Increasing strength tonic duration by 10 seconds. Meg. Jó, és akkor most összepakolják itt a cuccost, azt hazaviszik. Az nice. Na, akkor vissza. Irány vissza. És akkor Midnek jelentjük, hogy hozzák a Ruined. Seeing troops amassing at every border. Az amúgy lehetséges, hogy nem fogunk tudni találni olyan csontot, ami kellene nekünk a gyémánt kard megcsinálásához? A gyémi kardhoz, ahogy ezt trendin szokás mondani? If I don't come up with something soon. Mid. Helena has recovered the material for the helm. Helena? She'll be along shortly. Excellent. Another job well done. And just one remaining. Right. Right, the shielding. This one's a bit of a bugger. How so? The plating's enough to stop the engines going pop,
But those things will still be spitting out enough fire to set the rest of the ship ablaze. Which is why you need proper shielding. A prison for the dragon's breath that's blazing away inside. I thought a triple thick layer of tempered steel might do it. Or more of the stuff that the Fallen use, but they'd both be too heavy. The helm and the plating are bulky enough as it is. Add any more weight and the whole ship would be at the bottom of the briny before we'd even started. I need something light. But I've racked my brains and I just can't think what would do it. Well, if I were in need of obscure knowledge, I know whose counsel I would seek. Hippocrates. Oh, Terms? Yeah, well, I'd thought of that, obviously. Ja, I've got all the persze. details written down here. Can you take this to him? See what he makes of it? Persze, én megyek el helyetted a könyvtárba. Right away. Na jó. El kell vinnünk... Valamit el kell mennünk Hippokrateshez. Hippokrateshez. A könyvtároshoz ki kell vennünk Midnek egy könyvet. Látjátok, ez az interneten nevelkedett népség nem ismeri a könyvtárat. Nem jutott eszébe, hogy ott kéne utána nézni a dolgoknak. Google ezt nem mondta meg? Ha már erre járunk, én amondó vagyok, hogy pótoljuk a hiányzó potionöket. Azt mondja, hogy egy ilyet adjál, kösz. 120 000 pénzem van amúgy. És még el is adhatnánk az összes nyakláncot, amit nem használunk. Csak azért nem adom el, mert hogyha mondjuk csereberélünk valamit, akkor... Sőt, például... Várjál csak. A kérdés az az, hogy volt-e olyan nyaklánc most, ami ugye az Ignitionre ment. Van egy gyűrűnk, az nem az a Dodge. Raising Flames, úgyhogy nem. Jó. Hippocrates, do you have the moment? For you, Clive? Always. Well, actually, it's for mid this time. Could you take a look at this? Igen, odaadjuk neki a designt. Shielding for a mithril engine? Whatever will that girl think of next? And what are these notes around the edges? She has some specific requirements for the materials. The shielding needs to be able to resist extreme heat on the inside. Igen, nagy Yet remain hőnek kell cool enough on the ellenállnia. outside not to set the ship alight, while also being light enough not to sink it. As you can imagine, she's struggling to find anything that meets her needs. I see. I wondered if you might know of a solution. Biztos valami sárkánypikkeit kell összeszednünk, vagy én nem tudom. Perhaps it is not a different material she requires, but a different approach. Vagy adamantium kell. Ez a másik megoldás. What do you mean? Consider the lake we have made our home. Its blighted waters eat away far more quickly than fresh water or even brine, at timber and steel alike. And yet, we have made a home here from those very materials nonetheless. We have. But Bardolph must varnish every board twice over to keep it from rotting. And Obelisk complains that without a constant supply of... pitch. I see. Early Gregorian histories speak of a preparation known as moon dew. It is said to be able to resist even the most ferocious flames. Before the dragoons tamed the worms and wyverns of the realm, nobles would daub their castle walls with it in order to guard against dragon fire. So if we could recreate it... It might be applied to some material or other in order to provide the protection Mid requires. As to how best to apply it and to what material, perhaps Bardolph and Obelisk might be of assistance. I shall speak to them and see what wisdom they might have to offer. Okay. If you would be so kind as to procure the necessary ingredients,
I shall discuss the specifics of Öcsém, ma megint hozzávalókat kell összeszedni. two friends. The knowledge of the past may yet prove useful to we of the modern era. Thank you, Hippocrates. Na, nagyon Since köszi, you're nagyon asking others to help köszi. you, perhaps I should too. Amúgy nem kicseréltem ezt a zenét? Na mindegy. Sziasztok lányok, hello! So you need a hand, do you? We do. Ja. I'll be heading to market for the ingredients we need. I could do with some help. And some company too. The other can assist me in researching how best to prepare the shielding itself. Can we count on your aid? Always. Well, if Jill's game. Thank you. I am sure either of these fine young minds would prove indispensable in my research. I leave the decision as to who will go with whom in your capable hands, Clive. Jaj. De hát ez olyan egyértelmű. Na, ki jöjjön velünk, és ki maradjon... na, szóval... So, Clive, have you made your decision? Who will Eldöntötted. accompany you on your little excursion? Velem Jill jön egyértelmű. Very well. So then, what do we need to find? I have taken the liberty of preparing a list. Here. Jó. Családi bevásárlásra Chocobo megyünk. eggs. Pepio nuts. Are you sure this list is right? Everything on here seems very edible. I would have thought the ingredients would be a little more exotic. Though these items may seem mundane, they have potent effects that are rarely exploited. Effects for which they were once highly prized. So much so, in fact, that they were harvested almost to extinction, hence moon dews having fallen from favor. Now, of course, they can be obtained with ease. You should be able to find everything you need at them. Is that Okay. so? Megyünk a I've been piacra meaning to visit Northreach bevásárolni. anyway. I'll set out now. Join me there when you're ready. Oké. I will. De ne menj, együtt menjünk, az a lényeg, two az enjoy utazás, nem az, hogy oda megyünk és ott You too, vagyunk. Talia. Nagyon hangulatos lett ez a játék, abszolút. Azért is, azért, hát sajnálja az ember. Hogy a rohadt életbe, most jutott eszembe, hogy a szem eneminél, akit megöltünk, ott a ládát nem nyitottuk ki. Ó, hogy a jó Isten áldjon meg te. Mindegy. Francba! Ott maradt a láda. Mondjuk most azt hiszem ugyanoda kell visszamenni. Tehát alapvetően... Ja nem, mert Lost... Vagy várjál csak? Várjál kicsit. Nem oda értünk, hiszem. Na, itt vagyunk a Marketon. A Marketon. Vagy a Market Parkettján. Beragasz Bugi, mert meghűlök. Zsilt mindjárt jó megkeressük, csak a lootért kijövök ide. Valaki elejtett egy 5 fillérest, azt fölvesszük. 2 Jill. Na. Ott a jány. Kis kezedet és mindenedet csókolom. I've only just started. I'm sure everything we need is somewhere amongst all these stalls, though. Why don't we split up and see? We'll take a couple of ingredients each. Split up. Right. What am I looking for? How about you look for Ennyit a kéz a kézben bevásárlós programról. We can meet by the gate when we're finished. De bezzeg fizetni, én fizessek mindenhol, mi? Jellemző. Na. Azt mondja, hogy tőled mi kő? Minden is. Hát veszünk tőle fokhagymát. Azt kellett venni amúgy. Good day. Megvan a fokhagyma, meg Pepio Dio kell még, magyarul. Jó napot! Don't touch anything. Megvettem. Good riddance. That's everything. Megvan minden, nagyon jó.
Jill, az... Aha, ott van, ott van. Nos tehát... Did you find everything? Minden megvan. I did. Here. És mi lenne, hogyha elmennénk ezekből egyet piknikezni itt a tóparton? Csak kérdezem. Garlic and pepio nuts. Perfect. Now all that remains is for Harpocrates to somehow turn all this into what Mid needs to keep her engine cool. Hát arra azért befizetek. But before we head back, would you walk with me a while? Hogyne? Én mondtam, csak tippeltem, de ott vagyunk a tóparton. Nagyon romantikus. Na, Yuki, mondd. Thank you for asking me to help you today. Makes a nice change. Egyetlen senki más nem választottam volna ki. Vedd le a ruhát! Just being him reminds me of when we were children. Nagyon jól csinálod, Clive, nagyon jó. Walking down Market Street in Rosalith, taking in the sights and smells. Ez az nagyon jó, What puhítod. with Torgal's antics? Nagyon jó. Remember how his nose would prick up at the scent of sausages? He'd go racing away and we'd have to go running after him. We wouldn't catch you now, would we, boy? Wow. Was there anything you wanted to buy for yourself while we're here? There was, yes. Well, sort of. Molly in the kitchens told me about a place that sells particularly good pies. Thought you might like to share one with me. I would. Meg akarja osztani velünk a pittéjét. Yeah. Nagyon jó. And I saw some bread. Abba a pillanat, a kutya az konkrétan teljesen Big kész white van. cobs like the baker back in Rosalith used to make. What do you think? I thought we might get some soup to dip it in. But then I tried a slice of the butcher's dry-cured ham and it was just... Oh, You all right? sorry. It's just... you're right. I really do feel like a child again being here with you. Clive, Igen? is it wrong of me to enjoy this? Egyáltalán nem. No, Jill. This is how life should be. And it's how our lives will be when our work is finally done. When we can live on our own terms. I hope so. De Thank you, Clive. Éljünk most a pillanatnak is. Még bármi lehet, még bármi lehet. Lök be a vízbe. Vizes ruhás, vizes pólóverseny. Gyerünk, Jill, te kezded. I suppose we best be getting back. Ne menjünk vissza. To Harpocrates and Talia. I'll see you at the hideaway. Take care. I will. You too. Clive. Annyira béna vagy. Ezt a gyereket. Össze kell gyűjtenünk a... Mi volt a Barney Stinsonnak a könyve? The Playbook. A Playbookot össze kell gyűjtenünk Clive-nak, mert ez nem fog menni így neki. Tehát, hogy kell valami oktatásban részesülnie, hogy kell bezavarni a macit a málnásba, mert ez valahogy nem akar összejönni. Kerülgetik itt a forrókását, de hát gyerekek, hát... Hát ez szomorú. Hát hány lehetőség volt már, Clive, hogy legalább lesmacizzad a jányt. Na jó van. Menjünk vissza a Hippokratészos kollégához, azt vigyük a magyar autót. Vagy nem, azt már vitte a cuccot a jány. Mi csak menjünk vissza dumálni vele. Azt mondja, jaj, ne bonyolítsátok, hajtsa fel a szoknyát. Na szép. Na szép. És hol van a romantika, gyávanyul? Közben Black Dory, köszi szépen a követést, üdvítkezettünk. Hello, hello. I wonder how Harpocrates is getting on with the Moondew.
Ezek ketten egymásnak esnek, egyszer ott kőkövön nem marad. Hát remélhetőleg nem a domináns változatban fognak egymásnak esni. Na jó. Itt vagyunk, visszatértünk. Hú, de rohadt éhes lettem amúgy. Ezt most csak így zárójelben mindentől függetlenül mondom. Well, very well indeed. Very well thanks in indeed. no small part to your kind assistance. I was just explaining to Tarja how we might best go about preparing the moon dew. And now that we have all the ingredients, we may begin. Kezdődjön hát a főzőskézés. I've mixed more than a few mysterious concoctions in my time. Láttatok valakit, aki esetlegesen nem Jill-t választotta, hogy jöjjön vele erre a misszióra? Csak kíváncsiságból kérdezem. Tehát gondolom Nessa is Jill-t választotta, mert ő is szeretné bezavarni a macit a málnásba. Ismerem őt már, mint a rossz pénzt. Más valaki esetleg? I'm sure you have. What about the shielding itself? Work is underway, under the Ő is watchful eyes Jill-t of választott. Bardolph and Obolus. Okay. Apparently, it'll be What ready dumb. soon. Thank you. All of you. Sajnos, amikor ő ezzel játszik, én nem tudok ott lenni, mert nem akarom leszpoilerezni magamnak, ő meg már jóval előrébb jár. Úgyhogy azért így kérdezek. Szóval most kivételesen az van, hogy ő, amikor így bepillant, mint a múltkori streambe, akkor ő backseatel nekem. Oh, and Clive. Igen? Thank you. It was nice just being with you. Bármikor, baby. Mármint, na, ismételjük meg It most. appears our work here is almost at an end. A shame. Ma elég jól megnyomta egész nap. Hát, gondolom holnap befejezi, meg be is akarja fejezni. And the moon dew are ready, it will merely be a matter of applying the one to the other, followed by a rigorous process of testing and retesting, of course. Mi lassabban haladunk. Someone ought to warn young Mid of that. Leave it to me. Thank you, Hippocrates. Amúgy attól függetlenül tök furi, mert kint a PS menüjében már azért viszonylag nagy százalékot mutat arra, hogy előrehaladásunk hol tart. Azt hiszem nekem azt írja, hogy 68%-nál vagyok, vagy valami ilyesmi. Azt mondja, hogy Black Blood, meg bug. Jó. Well, Jaj, better go várjál. and give Mid the good news then. Vele tudunk beszélni, Is there something I might assist you with, Clive? hogy fölmenjen a I have szintje compiled some new entries. a bejegyzések miatt. I believe you will find most interesting. New entries. If you have a question for me, I should be happy to answer it. Szóval vissza kell mennünk mindennek jelenteni a dolgot. Megközelíthető? Innen is megközelíthető. Oké. Nem kaptunk egy levelet. Francba! I went up to give some greens to the chocobo. Valahol le is kéne jutni. Itt az iskola. Itt az iskola. Igen. Kanyar. És akkor itt van Mid, a hadaró lány. Sorry to keep you waiting, Mid. But you'll be pleased to know that work on the shielding is underway. You found something for it? In a manner of speaking, Hippocrates knew of a substance that's highly resistant to heat, a coating that should provide the protection you need. He's supervising the construction and testing of the shielding as we speak. Okay. Brilliant! I knew you wouldn't let me down. Don't thank me. I'm just the errand boy. Ja, mi csak a futárok vagyunk. Better start working out how to bolt all these bits together. To the Black Hammer! Nos, hát elkészül
Elkészül, talán ebbe a streamben elkészül a cucc. Lehetséges von. Mindenkivel nagy beszélgetésekben. When I got into the smithing game, I thought I'd be making swords and shields, not thermal bleeding didgeridoo-dahs. Didgeridoo-dahs. Displacement stacks. Same difference. Whatever you call it, I ain't putting it together in here. It's cramped enough as it is. Let's take this outside. Mid, you get all the parts lined up on the deck. I'll take care of the rest. On my way. Oh, and bring me the biggest hammer you can find. This is gonna require some precision walloping. Na, építés, építés. ASMR építés. Egy kis idővel később. Igen. Készül a cucc. Azt a mindenségét, oda nézzel, és akkor belül meg be kell gyújtani neki, mi? It's finished! It's finally finished! Thank fuck for that. I'll be feeling my hammer arm for weeks. Thank you, Clive, Blackthorn, everyone. That's one down and just 3 more to go. I'm sorry. Oh, didn't I tell you? Hát ez The kimaradt. Enterprise has 4 mithril engines, and we'll be needing a displacement stack for each. You don't mean... Don't worry. Elfejtettem mondani, hogy 4 darab kell ebből. Canva can build the rest. Good luck to them, I say. Right, I'm off to get a sling for this elbow. Any other work comes in, keep it to yourselves, eh? Hogy ez micsoda? Engine. Hőhajtás, és befújja a levegőt, aztán fölemelkedünk, gondolom én. Repülni fog a Hideaway. Na, beszélünk kell minden. Na figyelj már, Mid! Mikorra van kész? What's the matter? Nothing. Just daydreaming. Ne daydreaming ezzel, dolgozzál! Dolgozz! Thinking about the Enterprise sailing off over the horizon to shores unknown. Searching for a land untouched by the blight. Just like me and my dad planned. Persze, az űr végtelenjébe, nem? Oda fogunk menni. A végső határ, vagy hogy van a szöveg? Az Enterprise űrhajó. But now she's so close to being finished, I've realized I don't want it to be that. I don't want it to be just a lifeboat for us to cling to if things get desperate. I want people to sail aboard her by choice, not from the lack of it. In a world where we're not just trying to survive, but where we can actually live. I'm working on that. And I'll do everything I can to get you what you want. Don't you always? All right. My mind's made up. As soon as the Enterprise is fit to sail, I'm putting her under your command. Sod our plans. I'm trusting in yours. Are you sure about this? Something tells me it's what my dad would have wanted. He'd be proud of you. A cél a legvégső You're határ. gonna visit his grave, weren't you? I was. And you can come too now that your little project is finished. Right. Na most látogatjuk meg Sidnek a sírját one akkor thing I ezek need to finish szerint. up first. Won't be a mo. All right. Won't be a I'll let mo. Otto know you're coming. Meet us in the mess when you're ready. Hú, amikor már az angolba is azt érzem, hogy öreg vagyok, az... Hú, lasagna. Lasagna? Won't be a mo. Yo! New quest available nearby. Jajjaj. Jajjaj. Jajjaj, megbeszélnünk kell Ottóval is. Is that the thing Tomes helped to build? Csillaghajó. Csillagkapu. A legvégső határ. Azt mondja, hogy... Ó, várjál, ez ilyen pluszos küldetéses.
Ott legalábbis. És itt levelet kaptam live. Na várjál, álljál üresbe. Az ott nem egy. Azt mondja, about Blackthorn, a bad feeling of the record. Akkor ezzel kezdjük. Azt mondja, cheers for your helps dragging Blackthorn out of the... Ja, ez már megint az a csávó, akinek segítettünk. Igen. Szóval... Igen... Jó, segítünk. Hopefully it's nothing. But I should speak to Blackthorn just in case. Prioritize. Jó, a többi egyelőre ott marad, majd elolvassuk azokat is. Már nagyon nagy mellékküldetés kipipálósba vagyok. És még haladunk a fősztorival is. Ahhoz képest, hogy ilyen csilles mellékküldetéses akartam ma, pergünk. This won't take long. I just wanted to ask how you're getting on. August was worried about you, and you might still be doubting your craft, even after learning the trick of that cuirass. Is there something else weighing on your mind? Perhaps sharing your thoughts might help. That bastard's like a dog with a bone. Still, you've got a keen eye, I'll give him that. He's just, well... Karen showed me something. Something I've never seen before. And that was? És igen, mit A mutatott? sword. An odd-looking thing with a single-edged blade. The metal itself wasn't anything to write home about, but fuck me. The edge on it. Egy katana volt, egyértelmű. Kell. With a weapon like that, and he'd be halfway home before he even realized he'd been cut. So that's what's troubling you. No. Fixen katana. Not troubling me exactly. More distracting. Can't stop thinking, how do you get an edge that sharp? It's driving me mad. If you knew how to do it, we could arm the curse breakers with even better blades. That's about the size of it, yeah. I'll see what I can find out. Oké. Sharper swords are always welcome. Mondd, hogy egy katana lesz a vége, mert akkor megvan a fegyverünk. Vagy nem mondd, legyen meglepi. But I can't say I'm not grateful for it. Good luck, eh? Thank you. Jó, utána nézzünk az ügynek. See what Karen knows about this sword. Charonnal kell beszélnünk. Karen, gyere ide nagyon gyorsan. Hol láttad a katanát? Milyen katana volt? You're looking well, Karen. What you want? Out with it. I want to know about the sword you showed Blackthorn. Single-edged and extremely sharp. Running around after him again, are you? I suppose I am, yes. But I need to help him find out how to work an edge like that. It's driving him to distraction. Little wonder, I suppose. There's not many like that make it as far as the twins, and those that do go straight into private collections. Which made it nice and easy finding a buyer. Can you tell me who bought it? Where is it now? Hol van You most? think I Ki tell vele? people who my clients are? Suppose you're not likely to go nicking him off me, are you now? Fine. If you stop mooning at me like that. Lord Ignac's the man you want. Dalmekian bloke. Collects weapons and the like. And he's got more money than sense, which is why he's one of my favourite clients. Reckon he'll still be at the inn in Dalamil. Thank you, Karen. Okay. And he's a touch eccentric. If you take me meaning. I appreciate the warning. Jó. Nagyon jó, megyek is. Azt mondja, hogy find Ignácot kell megtalálnunk Dalimilbe. Vagy viccelsz, én már amúgy Dalimilbe vagyok, csak még a játék nem töltötte be. Látod? Ott ajánlom, hogy tényleg egy katana legyen, az mekkora nagy királyság lenne. Na, a kocsmába kell megkeresni. Shouldn't be too hard to track down Karen's collector. It's gone. The whole mother crystal gone. What are we gonna do? Te ilyen vagyonosnak tűz? Nem. We don't know for sure. Back again, are you? Any more trouble and you'll be barred for life, however deep your friends' pockets might be. Várjál. Nincs. Nem.
reputation will be ruined. Ruined! Calm yourself, Lord Ignac, I beg of you, before you do yourself a mischief. Pardon the intrusion, but... Out! Get out! I paid for these rooms so I wouldn't be disturbed. Leave me be! Please, allow me to apologize. His lordship is going through a difficult time, and he's never been fond of guests arriving unannounced. Akkor jelents be. Get rid of the filthy oaf this instant! Very good, Lord Ignac. Would you mind stepping outside for a moment? Öcsém, ezt a hisztérikan Ignácod. De mondja öreg, mi a helyzet? I'm sorry if I've caused you any trouble. That? No. That's just how his lordship is. Though the morning's events have left him somewhat fractious. He has been dispossessed of his luggage, you see. The thieves also made away with a considerable amount of coin. Coin the innkeeper will soon be keen to collect. I don't suppose a certain blade was among the stolen items. A single-edged sword. It was purchased from a merchant friend of mine. Ah, you know Lady Karen. Yes, I'm Szóval kirabolták őket, elvitték a kardot és a bőröngyét, amiben benne volt a pénz is, és most azért hiszt is, mert nem tudja kifizetni valószínűleg a cuccokat. Vagy a szobát, bocsánat, cuccokat. Want an audience with Lord Ignac. A few minutes should be enough. Then I'll be on my way. A condition I would be a fool to refuse. Of course. I don't suppose you saw where the thieves went. I did not, no. Though some discreet inquiries made on his lordship's behalf mean that I know where you might find them. The bandit's bed. A bandita ágyában találjuk meg a cuccot. Mehetünk? Én Jill ágyába akartam, de maradjon a bandita akkor. Ma este ez jut. Na jó, megyek. Na azt mondja, hogy... Nem a szomszédban van. Nem erre? Opa. Aha. Na szerezzük meg a cuccot. Ignácnak visszahozzuk a cuccát. Csak nem itt kell kimenni, hanem itt. Yes. Ignácius. Megszerzem a cuccod, egyet csak, hogy szemüveget föl, naptejet elő, Run like the wind. Sivatagi túra. Várj, mert a retinám, mint olyan, az teljesen... Jaj. Na, igen, futunk. Ez jó messze van. Hát a mocsok jól néz ki amúgy. Nem kell a balhé, jó? Viselkedjél, légy szíves. Sivatagban vagy. Hep. Vége van. Pont mikor elkezdődött volna, akkor lett vége. Skorpiók. Egy pillanatra megijedtünk. Ja nem.